és akkor tessék, Tomikám! Repülj! Hozta, megvágás. Nem most fog lesz! Most fog lesz! Jól bírja. Én meg már egy fél órával inkább vagyok, bár nem lehet. Ekkorákat röpülgetsz. De már te is jobban tudod, mint eddig. Én sem egyszerűen. Kapaszkodj! Ez komoly volt, de itt A fák is fel de itt valamiből ömlik a víz hátul. Itt? De biztos? Micsoda? Az elég sokat megültem. Jól bírom. Nagyon jól bírod, szó se róla. Elég jó. A kötelet fog meg a nyakánál, azt akkor nem megy el előd a fánk. Üljetek le gyerekek, akkor állhatok fel. Ha a kapitány azt mondja. Hogy felállok, hogy tudjam. Felállok! Hát meg kell folytani ezt a szalat. Az könnyű lesz. Tomi után mindig. Két nagyon nagyot kapott. Térded? Két nagyon nagy kapott. Akkor ne erőtessük, akkor nem kell, hallod, ha úgy vagy. De hallod, nagy terpeszbe kell állni, a lábaid fölfele legyenek. Én úgy megyek legalábbis. De azért itt már komolyan tempó, de hogy engem húztál. Nem? Ő most rányom. Most nem vagyok olyan gondol, úgy érzem. Tomikám azért inkább engedd! Nem is entig gyorsan. Hol már most esett, akkor mi lesz? Hát már még nem üt be. Majd beleül össze, jó lesz. De Tomi, amikor úgy érzed, hogy akkor inkább engedd el! Ki ne törd a nyakadat itt van. Ja, hogy hasonló?
Lassan sokkal jobb. Igen, szerintem volt. Sokszor lehet eredni. Jobban lehet eredni. Nem bírja meg. Mehet! Próbáld meg, hasonl! Fordulj át a seggedre, az a lényeg, utána már megfordulsz benn. A seggedre pördülj át, és akkor jó lesz. Most is. Ilyeneket kérünk majd. Azért csinálom. Repülj! Seggedre fordulj rá. Úristen! Nem így kell csinálni, igaz, fiú?